megcsináltam, újraépítettem. A stop motion, hogy csináltam egy stop motion videót. Abban a videóból hogyan készítem a stop motion videókat. Ebből láthatok, hogy nagyon rossz volt, és most itt újraépítettem. Jó néz ki. Örülök neki. Mutatom a karaktereket. A szerkezetet megmutatom. Jaj! Szétesik majdnem a gép. Na, itt van. Ez itt a kicsi hely. Az utolsó karaktereket gondoltam, hogy egy kis megoldatlatok. Az első karakter az a farkas. Basszus. Na így. Első karakter ez a farkas maszkos. Zoomot kérek. A Kájnak a kardjával. Itt van J. Akkor várjam így. Fókusz. Egy kézzel fogom. Itt van J. J. Igen, ki nem maradhat Lloyd. Carmadon. Fókusz. Van. Igen. Itt van Lloyd. Jó, van Kai. Van Kai és Zén a ninják közül. Ezek fölmaradhatok, amiket ide csoportba fogok rakni. Magam külön. A farkas maszkost azon bemutattam, mert hát ő az én történetem szerint, én találtam ki egy történetet a Lego Ninja világban, hogy a farkas maszkos az nem Jay, ahogy van a Dragon Rising-ban, hanem ő egy jó karakter lesz, aki majd lesz a ninja, és kitalálhatjátok, hogy ki lesz. Hát én. Jaj, farkas maszkos. Itt vannak a szemek, akiknek azok. Ja, és ezt a kardot kell ellopniuk. Itt van kard. Zoomot kérek. Vagy fókuszt. Nem. Jó. Itt van Freknek a rokonságából, nem tudom. De Freknek a színe. Itt van Carmadon, nem maradhat ki. Meg itt van 3 szellem, aminek majd elmondom a történetet egy külön videóban. Ja, meg itt van Bob. Bob! Ja, ez egy robot, Bob. Na itt így néz ki a farkas maszkos. Így néz ki a karakterem. És mondjátok majd kommentben, hogy is nézek így. Mondva, hogy fun fact. Közben, ha profiképem az egy Brawl Stars Social Star Parkban dolgozik. Vagyis csak a Star Park teóriát az én karakteremről, hogy is történetet vele, és hogy miért fél a szeme. Többre teóriát akarok mondani,
Azért vagy, ennek van egy normális ruházata. Az majd megkeresek egy olyan ruhát, ami normális. Így néz ki. Igazából ennyi lenne. Bemutattam a karaktereket meg, hogy jön neki teljesen. Ja, és vannak járművek. Zénnek ez a autója, amit így ki lehet nyitni. Tök jó. A stop motion-os videóban már mutattam ezt. Ez pedig a jármű, amit sportautó, amit de ide be lehet csatolni. Igen, Zénnek csináltam egy saját bejáratot, így. Csodás. Na, csumi!